Jenes Patrik. Az meg ki a faszom az a Jenes Patrik? Ki az a Jenes Patrik, geci? Az meg ki a tököm? Bazd meg, Jenes Patrik. Azt hittem Tovak Patrik, bazd meg. Ki az a Jenes faszom Patrik? Gyerekek, valamiről lemaradtam? Vagy mi a tököm van, bazd meg? Valamiről lemaradtam? Ki az a Jenes Patrik egyébként? Vagy valami újabb felkapaszkodó kutya? Valaki, aki fel akar kapaszkodni a hátamon, bazd meg, és csinált róla valami videót? Kinézem ezekből a fogyatékosokból egyébként, hogy nulla követővel fel akar kapaszkodni valahova, aztán ezért kifog magának egy ilyen kicsit nagyobb nézettségű embert. Ez ki a faszom? Már szóljatok, mert letiltatom a gecibe. Egyébként, ha nagyon kapaszkodó köcsög rábaszik, mert letiltatom a fiókját, bazd meg. Egyébként az ilyenek rá szoktak kúrni, mert ráuszítom az összes követőmet, bazd meg. Azt letiltatom az ilyen gyökereket egyébként. Aki az én hátamon akar felkapaszkodni, megnézem ki az, aztán kiírtjuk a fiókját, mielőtt még nagyra nőne. Úgyhogy rajtam ne kapaszkodjatok köcsögök, mert hamar le lesz tiltva a fiókod. Jaja. Hamar. Ja, meg az anyádon is kapaszkodik néhány hülye, bazd meg, de minek, bazd meg, nem tudom.